Sokan szeretnek kisboltban vásárolni, nem került mérgezett hús karcagra, jó a kukorica termés, sokan látogatják a sportcsarnokot. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják. Egy felmérés szerint az elmúlt hónapokban jelentősen nőtt a kisboltok forgalma. Mi a helyzet Karcagon? Erről Berciné Hamar Piroskát kérdeztük. Valóban én is azt tapasztalom, hogy egyre többször és többet vásárolnak az emberek. A boltunk tagja egy nagy üzletláncnak, így havonta vannak akciók. Jellemzően ilyenkor az akciós termékekből jelentősen megnő a forgalom, a város más részeiből is jönnek ide vevők. A törzsvásárlók azonban mindenféle más terméket is keresnek. Nyugdíj és segélyosztáskor is jelentős a forgalomnövekedés, de tanévkezdés előtt vehettek itt tanszereket is a szülők, mondja a bolt tulajdonosa. Nekem nyáron általában jó szokott lenni a forgalom. Itt mezőgazdasági munkára járnak, akkor észre lehet venni azért, hogy több a pénz. Reggel, akik dolgozni mennek, természetesen csak az a reggeli, meg a kis 10 óráit veszik meg, de azért van nagy bevásárlás is, igen, észre lehet venni. Nagy gyerekek azért jönnek reggel, kis reggeliek, kakaós csiga, meg ilyen péksüteményekért, igen, sokkal többet kell rendelnem. Az üzlet vásárlói köre olyan, hogy nyári munkára nagyon sokan járnak el naponta. Ők a reggelit és az ebédre valót is, mellé a vizet, kólát is innen viszik rendszeresen. Természetesen ugye nyáron az üdítők, meg a dinnye, meg természetesen azok, amik legjobban mennek. Iskola kezdése, hát a gyerekek a péksüteményen kívül üdítő, meg energiétal az, ami sajnos nem kellene, de hát azért jönnek inkább be. A nagy melegben a zöld áruból heti több alkalommal kaptak frisset, így a főzéshez ezt is meg tudták itt venni a háziasszonyok, de sok félkész, fagyasztott termék is van, ez szintén nagyon kapós. Több százezer ember betegedhetett meg kolbásztól vagy sonkától Nagy-Britanniában, Karcagra szerencsére nem került ilyen hús. Az esetre azután derült fény, hogy az orvosok elkezdték 60 fertőzött személy vásárlási szokásait vizsgálni. A kutatásokból kiderült, hogy minden beteg ugyanattól a brit üzletlánctól szokott saját márkás kolbászt és sonkát vásárolni. A fertőzött disznóhús Hollandiából és Németországból került az Egyesült Királyságba, és feldolgozva is májcirózist és idegrendszeri megbetegedéseket okozhat. A kutatók nem hozták nyilvánosságra az érintett üzletlánc nevét, a betegek esetében már megkezdődtek a vérátömlesztések, de többeknek is új szervekre, szövetekre lesz szükségük. Egy szakorvos szerint Magyarországon is lehet találkozni a vírussal, aki elkapja, annál akut májgyulladást okoz, a terhes nőknél már súlyosabb szövődménye is lehetnek a fertőzésnek. Szerencsére Karcagra nem kerülhetett a szennyezett húsból, hiszen itt a húsboltok vezetői ellenőrzött minőségű magyar termékeket vásárolnak. Megmondom őszintén, hogy ilyen típusú fertőzést húsnál én még nem is hallottam. Azt viszont elmondhatom, hogy itt a magyarországi élelmiszerbiztonság nagyon szigorú, nagyon odafigyel mindenre, és a húsokat, a félsertéseket már az első pillanattól kezdve ellenőrzik hatósági állatorvosok. Tehát úgy gondolom, hogy itt Magyarországon magyar hússal nem fordulhat elő ilyen. Mi csak és kizárólag magyar sertéshússal foglalkozunk. Ezen belül is van ez az új magyar védjegynek mondanám, kiváló minőségű sertéshús, KMS hús, ez biztos főleg nagyobb városokban esetleg már találkoztak ezzel a vevők, és tudják. Ez garancia a minőségre is, és hát a betegségek ellen is. Egy réteg ide jár, kisebb húsboltokban, még egy másik réteg egybeköti a nagy bevásárlást, és akkor a multiknál megveszi a húst. Én úgy gondolom, a multikkal szemben a kis húsboltoknál sokkal nagyobb a garancia arra, hogy minőségi magyar húshoz jutnak. Szerintem megbízható hentesektől vásárolok állandóan, és ez, nekem ez garancia. Van 2-3 hentes, aki az járok, és itt mindig ugyanazt a minőséget kapom. Egyáltalán nem gondolom, hogy ez valamilyen káros is lehet az én egészségemre.
A kukorica Magyarországon egy alapvető növény, több mint 1 millió hektáron termeljük. Sok fajtája van, felhasználhatósága a legszélesebb körű, de nagyon vízigényes, 6-700 mm-nyi csapadék kell az átlagterméshez. Hazánkban most jó termés várható, az export is biztosított, hiszen Európában sok helyen nem termett meg idén ez a növény. Huba Imre Csaba, a NAK megyei elnöke szerint nagyon jó termés várható kukoricából megyénkben is. A gazdálkodók egyre jobban abba az irányba gondolkodnak, hogy a biztonságos termelés öntözéssel megoldható. Azok a jó évek, amikor a vegetációs időben 3-400 mm eső hullik, és a téli időszakban is ugyanennyi esik, akkor garantált a 7-8 tonnás átlagtermés. A kukorica Magyarországon egy alapvető növény a vetésforgóba. Több mint 1 millió hektár területen termeljük a kukoricát. A kukorica fajta szortimentje nagyon széles körű. A legrövidebb szuperkoraitól kezdve a hosszú tenyészidejű kukoricáig, ami a 600-as faószámot is eléri. A kukorica növény felhasználhatósága a legszélesebb körű, ami lehetséges. Élelmiszer felhasználás, takarmány felhasználás, ipari felhasználás, kukoricából készítenek invercukrot, takarmány előkészítés van belőle. Tehát nagyon sok oldalú, és a ipar is felhasználja. A kukorica vízigényes növény, tápanyagigényes növény, úgyhogy igényes kultúra a mezőgazdálkodásba. Nagyon fontos az, hogy megfelelő talajművelésbe kerüljön, megfelelő tápanyagellátottsága legyen, és a tenyészidő során megkapja a legalább 600 mm-nek megfelelő csapadékot, vagy annál többet. Azok az évek jók a kukorica termesztésbe, amikor a vegetációs időbe legalább az a 350-400 mm lehúlik a vegetációs időbe. A téli évszakban meg legalább még egy 300 mm, tehát általam említett 6-700 mm csapadék kell ahhoz, hogy egy garantált 7-8 tonnás átlagtermést érjünk el. Európában az idejében igen szélsőséges az időjárás. Egyrészt, másrészt Európa mindig kukorica hiányba szenvedett. Tehát Európában a kukoricaellátásban mindig nagy szerepe volt a magyar kukoricának. A kukorica termelés hazánkban mindig központi szerepet játszott, és gazdaságos növénynek számít. Technológia iránt nagyon igényes, és a új technológiák, amelyek rendelkezésünkre állnak, itt beleértem a precíziós gazdálkodást is, a hosszú távon olyan szerepet tud biztosítani a kukorica termesztésbe, ami hosszú távon mindenképpen eredményes tud lenni. A kukorica Európába most úgy néz ki, hogy minimumban van, ezért megigény, tehát az export iránti igény megnőtt, így a kukorica ára már egyébként is emelkedik az utóbbi 2-3 hétbe, és várható az, hogy jelentősen fog emelkedni a továbbiakban, tehát elmondható, hogy jelentős exportcikk lesz a nemzetgazdaság számára, és az a 7-8 millió tonna kukorica, amit várunk, hogy megteremjen, annak nagyjából a fele exportra fog kerülni. Ez nagyon fontos tényező, és úgy gondolom, hogy hosszú távon is a gazdatársaimnak egy olyan növényt jelent, ami garantáltan biztonságosan termeszthető, és jó áron értékesíthető. Nagyon fontos kiemelni, hogy a kukorica vízigénye, főleg itt az Alföldön, ezen a részen, az öntözéses gazdálkodás irányába nagy igényel van, ezért egyre jobban abba az irányba gondolkodik minden termelő, hogy a kukorica öntözését megoldja, és így a biztonságos termelés feltételeit meg tudjuk oldani. A kukorica növény mellékterméke is nagyon jó. Egyrészt a talaj élet szempontjából, ha bedolgozzuk baktériumtrágyával, akkor a talaj gazdagító szerepe nagy, egyébként még takarmányként is jól hasznosítható. A magyar kukorica minősége, mennyisége kiváló, vízér növénynek számít a mezőgazdálkodásban, takarmány növényként és élelmiszer adalékként is jól hasznosítható. A magyar kukorica minősége kiemelkedően jó,
így a versenyképesség szempontjából egyértelmű az, hogy keresett cikk a európai piacon, még európai piacon túl is. Ilyen szempontból versenyképes, tehát a minősége, a mennyisége általában mindig az a 9-10 millió tonna is megtermelhető és értékesíthető. Tehát vezérnövénynek számít a mezőgazdálkodásban. Várható esetleg az ár emelkedése, hogyha nagyobb az igény, hiszen említette, hogy kevés termet Európában? Várható az emelkedése egy bizonyos határig, mert egy határon túl, mondjuk 50 ezer forint fölötti áron túl, már akkor megjelenik a tengeren túli import. Ilyen szempontból egy bizonyos kiegyenlítő hatás fog jelentkezni. Tehát én mindenképpen azt javaslom a gazdatársaimnak, amennyiben van piacra szánt kukoricájuk, akkor minél hamarabb értékesítsék. Szabó Andrással, Kunhegyesváros polgármesterével a helyi sportcsarnokba látogatott el stábunk. Az épület 2011-ben EU-s pályázatból, valamint a település plusz hozzáadott 200 millió forintnyi önerejéből épült fel. A csarnokot a megyében a legmodernebb sportcsarnoknak minősítették, geotermikus fűtésrendszere, fejlett árnyékolás technikája, valamint a nemzetközi minősítésű sportpadlózata miatt. 2011-ben építettük EU-s pályázatból, csak akkor még hozzá kellett tennünk több mint 200 millió önerőt is, de úgy gondolom, hogy megérte, hisz mióta itt vagyok Kunhegyesen, és elég régen, meg legtöbb sportgyűlésen, iskolai rendezvényen felvetették, hogy miért nincs Kunhegyesnek méretes sportpályája, sportcsarnoka. Mert ugye a méretes az, hogy legalább 20x40 méter a játszó felület. Hát így próbáltuk megoldani, többször nekifutásra, és úgy gondolom, hogy elég jó sikerült, hisz a megyének nem a legnagyobb, de a legmodernebb sportcsarnokáról van szó, hisz geotermikus fűtéssel működik télen, a árnyékolás technikája is a legmodernebb, és a sportpadló nemzetközi minősítésű 4 rétegű rugalmas sportpadló. Az épület 1000 fő befogadására alkalmas, járt már itt a Csíkzenekar, de játszott már ezen falak között felkészülési mérkőzést a Fradi és a debreceni női NB1-es csapat is. Vannak ilyen rendezvények is, természetesen nem biztos, hogy mindig idehozzuk, hisz végül is a művési központunk is nagyon szép és elég nagy befogadó képességű, és ott a színpadnak is modern, tehát nem kell itt külön hozni, mert ez mégiscsak sportrendezvényekre épített. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták, riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön, a www.karcaktv.hu weblapon. Viszontlátásra!